Sziasztok! És most induljon el a fogyókúrának a 4. napja. A 4. napnak az ebédje egy jó nagy gyümölcstál. Én tettem bele szedret, nektarint, almát, szőlőt, és a kertünkben van füge, úgyhogy azt fogok még enni. Az a lényeg, hogy jó nagy gyümölcsöt lehet dinnyétől kezdve minden. A banán az egyetlen szerintem, amit kerüljetek. Bár mondjuk, hogy ha a nektarin nézzük, az is nagyon-nagyon édes, meg a füge, majdnem ugyanannyi kalória lehet benne. Úgyhogy ez rátok van teljesen bízva, hogy milyen gyümölcsöt fogtok enni. Az a lényeg, hogy jó nagy tálat tegyetek. És végre egy kis szénhidrát. 4. este a vacsora ismét egy nagy adag saláta és csirkemell, és a salátából most ilyen vegyes salátát vettem az Aldiban, és tettem hozzá egy kis paradicsomot, illetve balzsamecetet öntöttem rá. Az 5. napnak az ebédje 2 főtt tojás és párolt zöldség. Az 5. nap vacsorája hal, én most lazatot csináltam, 2 szeletet, az Aldiban vettem, ugye ez a, most tudom, hogy hány grammos ez pontosan, most nem emlékszem, de azért az Aldiban lehet kapni. És csináltam egy ilyen kis salátát, egy jó nagy adag salátát lehet ehhez megenni, azt írták, hát ebben most van fejes saláta, madársaláta, paprika, uborka és paradicsom, és öntök hozzá egy kis natúrjoghurtot. Tehát ez az 5. nap vacsorája. A 6. napnak az ebédje az ismét egy hatalmas nagy gyümölcssaláta. Egyébként ma reggelire tükörtojást tettem, mert már besokaltam a sok főtt tojástól, úgyhogy nyugodtan azt is ehettek. Az a lényeg, hogy nagyon-nagyon minimális zsiradékon szabad csak kisütni. Ja, és még annyit szeretnék mondani, hogy a 6. nap reggelé már nagyon-nagyon látványos a fogyás. A 6. napnak a vacsorája ismét sült csirkemell, ez ugye egy teljes csirkemell egyébként, és egy fél csirkemell, és saláta, joghurt öntettel, én ebbe egy ilyen vegyes salátát tettem, illetve amit ilyen zacskóban lehet kapni, és paprikát, meg paradicsomot, 2 szem koktél paradicsomot. A 7. napnak az ebédje sült csirkemell, és amint látjátok, megint ilyen zöldségek, párolt zöldségek, én brokkolit és karfiolt főztem, és a cukkinit megpároltam, és aztán hozzájuk dobtam, ugye, hozzádobtam a karfiolt és a brokkolit, és akkor ilyen kokoszsíron egy kicsit átpirítottam őket, illetve paradicsomot is kell ezen a napon enni, és én a szokásos kis light kólámat is megisztom, vagyis hát a zérót, úgyhogy ez lenne a 7. nap ebédje. És reggelre ismét tükörtojást tettem, mert már tele vagyok a főtt tojással. A 7. nap vacsorája párolt zöldség magában. Én ezt a fajtát vettem a Lidlben, illetve iszom hozzá egy kis citromfűteát, ezt a fajtát. Ezzel szórtam meg, és egy kis joghurtot fogok ráönteni. Sziasztok! Ez a fogyókúrának a 8. napja, úgyhogy úgy gondoltam, hogy megosztom veletek a tapasztalataimat. Tehát ugye eltelt egy teljes hét, és most vagyok a 8. napon reggel. Nos, ami így volt, hogy az elején ugye fájt a fejem az első nap estén, ez valószínűleg, amit már elmondtam, hogy a szénhidrát megvonástól, illetve ugye, hogy a méreganyagok elkezdtek felszabadulni a szervezetben, ez attól volt. Aztán a következő napon egy ilyen, nem tudom másképp mondani, tehát azt éreztem, hogy a gyomrom így megkönnyebbül. Lehet, hogy csak a 2. nap volt, de akkor is éreztem, hogy az előző napon nem vittem be se szénhidrátot, és nem ettem olyan sokat sem, illetve nem ettem ugye kenyeret például, ami ugye nehezebb, vagy ilyen tésztafélét, krumplit, hússal, vagy ilyesmi. Aztán ez így fokozatosan, tehát ugye hozzászokott a szervezetem ahhoz, hogy kevesebb kalóriát viszek be, és az előírt adagok is már nagyobbnak tűntek, tehát nyilván szűkül össze a gyomor, és ennek köszönhető az, hogy már az előírt adagot se tudod mindig megenni.
Úgyhogy nagyon pozitív egyébként az eredmény, hasonló, mint a tojásfogyókúránál, az is nagyon-nagyon jó, ott egy hét alatt nagyjából szerintem én ugyanazt tudtam elérni, mint most. Most talán lehet egy picivel többet, nem tudom, nem vagyok benne biztos, mert ugye én mindig ruhához mérem azt, hogy mennyit fogyok, tehát nem az történik, hogy ráállok a mérlegre és idegeskedek, hogy jaj, nem mozdult a mérleg nyelve, mert lehet, hogy a mérleg nyelve nem mozdult, de attól függetlenül centiben viszont lehet mérni azt a fogyást továbbra is, ami ugye a fokozatos fogyást takarja, tehát ezért nem szeretem annyira ezt a mérlegelést, főleg, hogyha pont egy menstruációs időszak jön egy nőnél, akkor ugye az is befolyásolja, hogyha sokkal melegebb van, vagy több folyadékot ittál, az is befolyásolja, ugye, hogy most pontosan a mérleg mennyit fog mutatni, úgyhogy én ezért nem erre bízom, hanem azt nézem meg, hogy melyik az a ruhadarab, amiben szeretnék belefogyni, és ennek megfelelően tartom ezt a fogyókúrát. Nekem ugye nem volt sok, amit le kell fogyni, tehát tulajdonképpen olyan 40-es méretben már a 38-ast is fel tudtam húzni, csak nem állt komfortosan, vagyis nem éreztem magam benne komfortosan, tehát hogy nem érzem, hogy olyan nagyon sokat kellene fogynom. Én olyan 36 és 38-as ruhákat hordtam régen, és nekem az a súly, vagy az alak, amire én vágyom. Én nem szeretnék annál lejjebb fogyni, mert akkor már csont meg bőr leszek. Tehát a 34-es volt, hogy 34-es ruhát is fel tudtam venni, akkor abszolút teljesen szálkás voltam, de ugye az annak volt köszönhető, hogy minden nap 13-15 kilométert futottam, nagyon ritkán hagytam ki egy napot, és ezt egy éven át csináltam, és akkor semmilyen felesleg nem volt rajtam, és még mellette ugye odafigyeltem az étkezésre is. Egyébként a látványos, ugye ennél a nadrágnál, hogy azért is vettem most fel, mert ennél a nadrágnál volt az, hogy amikor fölhúztam a cipzát, akkor ide kilógott így a hájam, ez 38-as egyébként, és most láthatjátok, hogy teljesen ebbe belefogytam ebbe a nadrágba, ez egy hét alatt történt meg. Hát nagyon kíváncsi vagyok a következő hétre, hogy ott mit fog produkálni ez a fogyókúra. Persze természetesen van olyan ruhám, ami szintén még ilyen diszkomfortos, és azokat azt fogom felpróbálni, de már nem nagyon van. Tehát tényleg nagyon eredményes, tényleg tartható, lehet, hogy jobban, mint a tojásfogyókúra, nem tudom, de én előtte is ugye azért arra odafigyeltem, hogy mit mivel eszem. Van az előző a tojásos fogyókúránál volt egy komment, azt nem tettem ki, nem engedélyeztem, egy férfi kommentelte, és sértegette ugye azokat az embereket, akik kommenteltek a tojásfogyókúra alá, hogy miért nem futnak, miért nem sportolnak. Szerintem ez egy borzasztó nagy butaság, mert hogyha például az én példámat vesszük, én rendszeresen sportolok, de emellett a fogyókúra mellett nem ajánlott ugye például 12 kilométert lefutni, hisz alig viszünk be kalóriát, konkrétan leájulsz a futógépről, vagy elájulsz futás közben, vagy bármilyen nehezebb fizikai megterhelés közben, mert egyszerűen nincs ehhez hozzászokva a szervezeted, ez teljesen más is sportolónál. Tehát, hogy egy sportoló rendszeresen ugyanabban a súlyban tud maradni, az nem csak annak köszönhető, hogy ő sportol, hanem kőkemény diétát is tart. Na most ez egy anyukának, aki otthon ül, vagy a gyerekekkel van, ez abszolút kivitelezhetetlen, tehát nyilván, hogy föl fog időnként szaladni pár kiló. Én az előző kúránál is azt tanácsoltam, hogy ne várjuk meg, amíg sok kiló szalad fel, inkább csináljunk egy ilyen rövid kúrát, mint ami például ez is, vagy a tojásfogyókúra, és akkor ugye megoldódnak ezek a problémák. Ami nagyon-nagyon fontos még, hogyha vége van ennek a kúrának, akkor ahhoz, hogy ne jöjjön vissza, és teljesen mindegy, hogy milyen fogyókúrát választottál, fél évig is fogyókúrázhatsz, egy évig is fogyókúrázhatsz, ha elkezdesz ugyanúgy táplálkozni, az mindenképpen vissza fog jönni. Teljesen mindegy, hogy ez 2 hetes volt, vagy 1 éves fogyókúra. Itt tehát ugye az a fontos, hogy egyrészt fokozatosan visszük be az egyre több kalóriát, tehát nem az történik, hogy utána nagyon bekajálunk, miután letelt a 2 hét, mert azért ugye nyilván nem ez a cél, hogy akkor utána azt vissza is hízzuk, amit ugye 2 hét alatt, vagy akár 1 év alatt ugye leizzadtunk magunkról,
hanem arra figyeljetek, hogy a szénhidrátot, ha mondjuk esztek egy tortát, vagy egy pizzát, vagy ilyesmi, azt lehetőleg 1 óra előtt egyétek meg, és délután inkább akkor már gyümölcsöt, vagy salátát hússal, de semmiképpen nem krumplival egyetek, és ne tésztaféléket. Tehát én például így próbálom megtartani a súlyomat, hogyha nem sportolok. És bizony van olyan, hogy nem tudok sportolni, mert rendszeresen annyi programunk van, hogy képtelen vagyok rá, és nem tudok rá időt szakítani, illetve jönnek folyamatosan vacsora vendégek, akik hozzák a süteményeket, vagy mi megyünk és mi viszünk, és nem fogom kihagyni azt a tortát, nem fogom kihagyni azt a remek művet, amit éppen készített a barátnőm, vagy ahova megyünk éppen vacsorázni. Tehát azért az életem az nem a megvonásról szól, én nem vagyok sportoló, tehát nem vagyok modell, hogy folyamatosan arra figyeljek, hogy ne jöjjön rám egy kis zsírpárna. Mondom, az a lényeg, hogy ne jöjjön sok ránk. Természetesen figyeljetek arra is, hogyha tudtok egy pici sétát, vagy tehát a napotokban, hogyha tényleg annyira elfoglaltak vagytok, akkor lépcsőzzetek, ne liftezzetek. Többet sétáljatok, mint amennyit egyébként sétálnátok. Menjetek el a férjetekkel, a párotokkal egy esti sétára. Tehát vagy menjetek el a gyerekekkel egy nagyobb sétára. Ha a játszótéren vagytok a gyerekkel, akkor ne a padon üljetek, hanem mászkáljatok a gyerekkel, aktívan vegyetek részt a játékban. Ezekkel tudjátok azt elősegíteni, hogy ne csak üljetek, és mondjuk tényleg a szervezet azért plusz energiát akarjon elfogyasztani, és ne az történjen, hogy ülök a laptop fölött, vagy a mobilom fölött, vagy a könyv fölött, és semmi nem fog lemenni. Tehát ezzel lehet ugye egy kicsit azért több aktivitást belevinni az életünkbe. Tudom, hogy nagyon nehéz, nagyon sokaknak, például most a férjem annyira sokat dolgozik, hogy emellé, ha még a sportot is beiktatná, akkor egyrészt összeesne, másrészt semmit nem töltene velünk. Tehát igenis vannak az embernek az életében olyan időszakok, amikor egyszerűen nem tud erre annyira odafigyelni. Maximum az egészséges étkezésre, de azért a férjem is szeret enni, tehát nyilván rá is rászaladnak a kilók, úgyhogy aki írta azt a kommentet, azt üzenem neki, hogy azért ez nem ilyen egyszerű, hogy akkor sportoljunk. Tehát én teljesen megértem, főleg 3 gyerekes anyaként, úgy, hogy még ráadásul én itthon vagyok a gyerekkel, tehát még nem is dolgozom, de annyira sokat teendő sokszor, és egyébként sok idegi dolog is van, ami megterhelő, és olyankor nem mindig van az embernek kedve sportolni, hiába tudom azt, hogy például egy futással nagyon sok ilyen tehát probléma megoldódik a fejemben, és futás alatt például kitalálom azt, hogy mit, hogyan lehetne megoldani, meg a stressz így lemegy rólad, de egyszerűen nem mindig van erre kedved. Úgyhogy, nem mindig van ehhez kedved. Úgyhogy azt tanácsolom, hogy tényleg, ha vége van a fogyókúrának, egy kicsit figyeljetek oda, akkor nem fog annyira visszajönni. Ha tudtok sportolni, természetesen sportoljatok. Egyébként a YouTube-on is rengeteg olyan videó van, akár jóga, akár aerobik, akár alapformáló, ami, mit tudom én, 20 perces. A napi 20 percet vagy két naponta, vagy 3 naponta be tudtok iktatni, az is több annál, mint hogyha semmit sem csináltok. Úgyhogy ezt tudom tanácsolni, kíváncsi leszek a következő hét végére, ugye ma hétfő van, úgyhogy vasárnap kíváncsi leszek, hogy hova fogok jutni. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, és folytassátok velem együtt a következő hetet. Sziasztok!